Sziasztok, köszöntök mindenkit, engem Gundel Takács Gábornak hívnak. Televíziózással foglalkozom most már kb. 35 éve, sőt pontosan 35 éve, és most az elkövetkezendőkben olyan kérdésekre fogok válaszolni, amelyek a világháló legkülönfélébb bugyraiból kerülnek elő. Egy olyan kereső kifejezés, hogy Gundel Takács Gábor blogja. Hát nekem külön blogom nincs, de szoktam a szemlélek.blog.hu nevű oldalra írni, amiről azt gondolom, hogy azért nagyon hasznos, mert a blogolás az egy nagyon gyors reakció. Kicsit olyan, mint amikor 15 évvel ezelőtt a reggeli rádiózásban dolgoztam, és hogyha az ember valamit látott maga körül a világban, akkor másnap reggel bement a rádióba, és benyomhatta a gombot, és beszélhetett róla. A blogolás is valami ilyesmi. Tehát, ha valamivel találkozom az életben, amiről úgy gondolom, hogy érdemes szót ejteni, vagy fölhívni rá a figyelmet, akkor az ember ír egy blogot, és gyakorlatilag azonnal lehet publikálni, és ráadásul rettenetesen sok embert el lehet vele érni. Sokkal többet, mint hogyha írok egy könyvet, ami nyilván egy nagyon hosszú folyamat, viszont ma Magyarországon pár ezres nagyságrendben lehet könyvvel elérni embereket. Szóval a blog az szerintem ez egy nagyon hasznos és nagyon jó dolog. Ami veszélyes benne az az esetleges kommentelés, de mára a kommentelést is erősen moderálják, mert hogy kontraproduktívá tud válni. Gundel Takács Gábor gyerekei vannak neki, van 3 gyerekem, van egy 21 éves fiam, őt Bencenek hívják, ő sportoló, van egy 23 éves lányom, őt Annának hívják, ő is sportol, kosárlabdázik, de nálad igazából a fő az, hogy egyrészt tanul, ilyen művészet és design managementet tanul, másrészt pedig dolgozik egy olyan M-Group nevű cégnél, akik médiafoglalással foglalkoznak, tehát ők kötik össze a hirdető cégeket, és ők kötik össze a különféle televíziókat és egyéb felületeket. Ezt csinálja, és van a legidősebb gyermekem, Gergely, 25 éves, ő pedig jogász másodéves jelölt. Gundel Takács Gábor könyv. Hát erről 2 dolog jut az eszembe. Szokták mondani, hogy az ember az életében írjon egy könyvet, ültessen egy fát, építsen egy házat, neveljen föl néhány gyereket. Ezek most már úgy nagyjából megvannak. A könyv tekintetében én, amikor a Danubius Rádióban dolgoztam, annak idején egy reggeli műsort csináltunk, és amikor abba hagytam, akkor volt az a korszak, amikor indult, hogy az interneten rengeteg mindenféle szöveg terjenget, meg az embernek küldtek mindenféle vicces képeket, szövegeket, stb. Én ezeket összegyűjtöttem, egyfajta ilyen 21. századi népművészet, és ezekből írtam egy könyvet, de ez szerkesztett, az összekötő szövegeket én írtam, és aztán egy pár évvel később készítettem egy riportkönyvet, aminek az a címe, hogy a sport művészete, ez pedig kiemelkedő sportolókkal és edzőkkel készült interjúknak az összefűzött sorozata. Ami pedig a másik az eszembe jut, az a rengeteg könyv, amiben egyrészt fölnőttem gyerekként, az én nagypapám magyar latinszakos gimnáziumi tanár volt, és egy lakásban laktunk a 7. kerületben, 3 generációs család voltunk, és gyakorlatilag bármilyen könyv, amit akartam elolvasni, kíváncsi voltam rá, az ott otthon megvolt, tehát eleve ebben nőttem föl. És most nálunk is rengeteg könyv van, és hát nagyon sok van, amit még el kéne olvasni, ott várnak rám a polcon. Úgyhogy igen, az életem, a bakancs listámnak az egyik legfontosabb dolga, hogy minél többet olvasni, ez hol sikerül, hol le. Gundel Takács Gábor és Bújtor István. Ha már azt mondjuk, hogy Bújtor István, akkor én inkább azt úgy mondanám, hogy Latinovics Zoltán, Bújtor István és Freyreis Károly, azért, mert ők testvérek, az édesanyjukat úgy hívták, hogy Gundel Katalin, a Gundel Katalin édesapját meg úgy hívták, hogy Gundel Károly, aki nekem egyébként a dédapám, tehát magyarán szóval én anyai ágon vagyok Gundel, az anyukámat Gundel Mártának hívják, és a Gundel Márta unokatestvérei Latinovics Zoltán, aki Gundel Katalin első házasságából született, és Bújtor István, illetve Freyreis Károly, akik a második házasságból születnek. Ez úgy lehetséges, hogy Bújtor Istvánt is eredetileg Freyreis Istvánnak hívták, de amikor a színészpályát választotta, akkor megváltoztatta a nevét, mert azt mondták neki, hogy ezzel a névvel majd másnap jöjjön vissza. Úgyhogy onnantól kezdve Bújtor néven szerepel, de valójában ők édes testvérek voltak, sajnos ugye már nem ér István, nem ér ugye Latinovics Zoltán sem. Karesz viszont köszönöm szépen, jól van. Gundel Takács Gábor aranyköpései, erről is 2 dolog jut az eszembe. Az egyik, hogy nekem van egyfajta humorom, ami inkább egy ilyen asszociatív humor. Tehát amikor megpróbálkoztam valami vicceset írni, meg valami stand-up legyen belőle, vagy valami, azok nem igazán működnek. Nekem van egyfajta érzékenységem, valahogy gyorsan asszociálok, jár az agyam.
és ezzel kapcsolatosan néha eszembe jutnak dolgok, de ezek nem előre elkészítettek. A másik pedig, hogy ugye mindig összegyűjtik a különféle sportriporterek aranyköpéseit. Ezzel kapcsolatosan csak annyit szeretnék mondani, hogy ebből valóban van, ami elhangzott, van, ami nem hangzott el, van valamit nem az mondott, akinek tulajdonítják, de egyébként szerintem ezek jó pofa dolgok. Gundel Takács Gábor hány éves? Gundel Takács Gábor 54 éves, 1964. augusztus 27-én született, ha van ennek jelentőség, akkor a szűz jegyében. Egyébként azt hiszem, hogy délelőtt 3:10 volt. Gundel Takács Gábor foci. Na, ez egy érdekes kérdés, mert én alapvetően egyébként kézilabdáztam, ifjabb koromban, meg kicsit teniszeztem, de kézilabdáztam. De hát a foci az ugye ez mindig szerelem. Tehát a suliba, az udvaron, a napköziben rúgtuk a labdát orvérzésig. Aztán a fiaim kezdtek el focizni, mert az iskola mellett az első keretben volt egy sporttelep. Az iskola meg a sporttelep mindig megvan, csak más srácok nem oda járnak. És elkezdtek focizni, és aztán én belekeveredtem ebbe a világba, mert nem igazán működött jól az egyesület, és akkor néhány apukával úgy döntöttünk, hogy miért nem csinálunk egy olyan szakosztályt, amelyiket. Tehát ezt akár jól is lehetne csinálni. Úgyhogy a fiaim már régen nem ebben az egyesületben vannak, de én a mai napig is elnöke vagyok ennek az egyesületnek, ezt úgy hívják, hogy Budai FC. Most már fölküzdöttük magunkat az NB2-be, utánpótlásban, ami azért szerintem nem egy kis dolog. Aztán annyira beszippantott ez az egész dolog, hogy ma már a Budapesti Labdarúgó Szövetségnek vagyok a társadalmi elnöke, és hát a másik, ami a foci, az pedig sok-sok közvetítés. Jártam rengeteg fotballmérkőzésen, rengeteg stadionban. Nem tudom, hogy hány meccset közvetítettem, de biztos, hogy ezres nagyságrend. És jártam 3 világbajnokságon, 3 Európa-bajnokságon, BL meccseken, volt szerencsém VB döntőt, EB döntőt, BL döntőt közvetíteni, és hát a következő kérdés mindig a focival kapcsolatosan, hogy fogom-e közvetíteni a fiamat. A kisebbik fiam pillanatnyilag az Újpest NB1-es keretéhez tartozik, és hát mondhatjuk, hogy professzionális futballista, bár hát ugye még nagyon fiatal. Nem fordulhat elő, hogy a saját gyerekemet közvetítsem, egyszerűen nem hallom azt a mondatot, amikor azt mondom, mint kommentátor, hogy de szép védés volt Gundel Takács, vagy ki ennek a gyereknek az apja, vagy nem tudom, vagy ami a rosszabb, hogy hát nem is volt ez potya, bár annak látszhatott esetleg, de valójában védhetetlen volt, kedves nézők. Szóval ez tök hiteltelen, ez nem történhet meg. Amikor ő játszik, akkor én apuka vagyok a nézetére. Gundel Takács Gábor hol van? Hát Gundel Takács Gábor részben itt van, köszönöm szépen, másrészt meg én most 2 éve már egy ilyen szabadúszó televíziós életet élek, tehát nem vagyok már az MTV-nél, de nem vagyok a TV2-nél sem, meg úgy nem vagyok sehol sem, tehát nem vagyok alkalmazott sehol sem, a magam alkalmazottja vagyok, és megpróbálok úgy élni, hogy csak olyan műsorokra szerződök le, amikről azt gondolom, hogy érdekel, nekem való, látok benne rációt, megvalósítható, mert a mai televíziózásban nagyon sok olyan műsor van, amiről azt gondolom, hogy nem szeretném, hogyha azt mondanák, hogy ezt most te fogod csinálni, mert így döntöttünk, és most ebben így jól vagyok ebben a fajta létben, viszont egy csomó minden másra ad lehetőséget, tehát például ahhoz, hogy beüljek egy ilyen interjúba, nem kell engedélyt kérnem senkitől sem. Gundel Takács Gábor táskás játék. Hát igen, ez azt figyeltük meg, hogy a nézők általában nem a címüken hívják a különféle televíziós műsorokat, és így lett az Áll az alkuból táskás játék, így lett a Maradj talpomból a pottyantós műsor, meg nem tudom, még sorolhatnám ezeket. De úgy általában ez ugye a szakmában is így van, de a nézők is így van. Tudja az, ahol leesnek az emberek, meg tudja az, ahol nyitogatják a táskákat, hát igen. Úgyhogy a táskás játék. Ez egy érdekes dolog egyébként, vannak, akik nagyon szeretik az Áll az alkut, a táskás játékot, vannak, akik nagyon nem. Én azért szeretem, mert a látszat ellenére nem pénzről szól. A pénz az csak a közeg, az csak hogy mondjam, a laboratórium. Valójában arról szól, hogy emberek hogyan viselkednek, hogyan döntenek bizonyos helyzetekben, hogyan viselkednek akkor, amikor elkezdenek játszani, és hogyan viselkednek akkor, amikor a játék komolyra fordul. Minden egyes alkalommal, amikor ezt az Áll az alkut játsszuk, mindig van egy pont, amikor a játék átalakul életté. Ez akkor van, amikor elérkezik az az összeg, az a változó nagyságú összeg, játékostól függően, amikor behelyettesíti az életébe, és akkor azt mondja, hogy húha, ez már számítana. És akkor onnantól kezdve a játék átalakul mássá, ami nagyon emberi, és azt gondolom, hogy például általában a játékokban nagyon jól kiderül egyes embereknek a személyisége.
Úgyhogy ebből a szempontból érdekes ez a műsor, én ezért szeretem, ezt a fajta személyiséget keresem, ezt a fajta sokféleséget keresem, amilyenek mi vagyunk, ugye mindannyian másfélék vagyunk, és ki hogyan éli meg ezt a helyzetet, hogyan éli meg azt, hogyha nyer, hogyan éli meg azt, hogyha nem nyer, hogyan éli meg azt, hogyha döntéseket kell hoznia, hogyha kockázatot kell vállalnia, hogy éli meg azt, hogyha a döntése jó volt, hogy éli meg, ha rossz volt, hogy éli meg, ha sokat nyert, hogy éli meg, ha sokat vesztett. Úgyhogy én ezt szeretem benne, meg mindig ezt keresem benne.